Sziasztok! Ebben a videóban bemutatom nektek a Mesteremcét, és itt van velem. És itt van Balikó Renátó. Na most ugye arra jutottunk, hogy pénzt szerzünk, szóval nyom vissza az F5-öt egyszer. Ugye pénzt szerzünk. Most pénzt fogunk szerezni, és összegyűjtünk ilyen, hogy hívják, itt tankot. Gyere utána! Kell kőkard. Jó, várjál, csak szedek ki kőkardot. Aha. Na, gyere utána. Azt tudod, mit találtam? Ezt nézd meg rajtam, mi van. Itt vagyok-e? Mögötted? Na gyere utána, megmutatom, hol van a kőkard, gyere utánam. Itt följössz, és itt van, erre menj rá, amivel szövizző. Erre. És akkor egyet vegyél ki. Jó, gyere utánam. Jó, gyere! Azt majd később megcsináljuk. Na, jössz utánam? Vigyázz, jön mögötted két gyerek! Megöltem az egyiket. Nekem is. Na, várj, adok neked cuccokat, tessék. Na, gyere utánam. Írd be, hogy kit kezdő. Na, adok, itt van, kidobáltam. Jó az. Nem, azt én öltem meg. Na, várj, maradj itt, hozok neked gyémánt, hogy hívják ott a gyémánt lábszárvédőt, oké? Okay? Meghalsz. Itt vagyok, Zolit. Majd itt leugorsz. Jó, csak jöjjön ide. Meghalok! És nem haltam meg! Itt vannak a cuccaid! Meghaltam. Hello. Mi?